Kedves kiskörejek, én már harmadszor ülünk itt az épülő Grundéterem teraszán Simon Zsolttal. Lehetséges, hogy Kisköre következő polgármesterével. Hadd ragadja meg a lehetőséget, hogy köszönetet mondjak azért a sok gratulációért, amit az második riport után kaptunk. Igen, nehéz időszakon vagyunk túl. Milyen érzésekkel és gondolatokkal tekintesz vissza erre az időszakra? Hát nem most kezdtük el, igen, de először is, kedves Ica néni, nagyon köszönöm, hogy ismét vállalta velem a beszélgetést. Igen, én is köszönöm azoknak az embereknek a őszinte, biztató, támogató véleményét, javaslatait, sok kritikával, amiket kaptam személyesen, telefonon, Facebookon, WhatsAppon, Viberen, van egy pár fórum. Talán még túl korai szerintem markáns véleményt alkotni az elmúlt hónapokról. Inkább csak azokról az érzésekről beszéletek, melyek nagyon megérintettek. Mire is gondolok, édesanyám, a rokonok hónapokig igyekeztek arról meggyőzni, hogy ne vállaljam fel ezt a rengeteg munkát, ami lehetővé tenni esetleg Kisköre fejlődését. Van nekem éppen elég tennivalom. Közben jöttek a hivatalos feljelentések ellenem, melyek erősítették bennünk, hogy nem érdemes harcolni ellenük, mert Kisköre végleg a Fidesz hatalmába került. Aztán ők is belátták, hogy valakinek meg kell állítani ezt a ténykedést, amit a jelenlegi regnáló polgármester és társasága csinál. Már nem szabad tovább engedni, hogy Kisköre még jobban lecsúszson a környező településekhez viszonyítva is. Azt persze tudták, ha valamibe belekezdtek, azt végigcsinálom bármi áron is. Summa summarum erős érzelmi vasúton, hullámvasúton mentem keresztül hónapokig, sőt, ezt mondhatom, hogy a mai napig. Ezt erősítette még a kampánycsapaton belüli időnként fellépő feszültség, személyi kérdések. Mellette persze folyamatosan a Fidesz katonák alattomos és sokszor primitív támadásait kellett kezelnünk. De nagy csalódás volt számomra, hogy Szabó Andrea nem vállalta május 19-én általam javasolt polgármesteri előválasztást. Elutasító válasz után már biztos voltam abban, hogy Andrea sokkal korábban már valamiféle háttéralkut kötött a kiskörei hatalommal. Ennek ellenére még egy kísérletet tettem, de sajnos hiába. Hát név nélkül mondom, persze, mert felsorolni képtelenség azokat, akik kezdettől fogva elkötelezetten és kitartóan segítettek, támogattak. Folyamatosan azt éreztem, hogy értük, a Kisköre jövőért érdemes és szükséges küzdeni. Többször is megfogalmaztuk, hogy nem szabad még 5 évre a Fidesz kezébe adni Kiskörét, mert végleg tönkre megy a szeretett és többre érdemes városunk. Persze jöttek közben újak is, akiknek elege lett a nyílt és a háttérben zajló mocskolódásról. Azt mondták, hogy ettől lentebb már nem lehet menni, az már elfogadhatatlan. Összességében úgy érzem, hogy nem tudtam volna önmagammal elfogadtatni, ha nem vállalom fel Kisköre jövőbeni vezetését. Ehhez pedig június 9-én kellő felhatalmazást kérek azoktól, akik változást és valódi fejlődést akarnak itt Kiskörén. És mi az, ami téged igazán megérintett a polgármesteri kampány során? Számomra ismert vagy kevésbé ismeretlen emberek is megállítottak és támogatásukról, szavazatukról biztosítottak, fura. Ugyanakkor kértek, hogy ne említsem meg a nevüket semmilyen fórumon, mert félnek a hatalom bosszújától. Hát a szívembe markoló számomra, hogy 2024-ben Kiskörén, Európa közepén az emberek félnek, rettegésbe és létbizonytalanságba élnek a demokráciában. Ezt tudatosan létrehozott helyzetet haladéktalanul meg szeretném szüntetni, és meg fogom szüntetni. Milyen visszajelzéseket kaptál a polgármesteri programodról, Zsolti? Hát érdekes, de
először is viszonylag kevesen nyilvánítottak véleményt. Egy idő után már kezdtem aggódni, és néhány telefonos beszélgetés, illetve személyes találkozás után nyugodtam meg, mert azt mondták, hogy érthető, jó, és csináljam meg. Nem kell erről sokat vitatkozni, mert jól össze van szedve, minden fontos feladat benne van. Persze voltak, akik bővebben fogalmaztak, tettek javaslatokat, támogatásukról biztosítottak. Úgy gondolom, hogy június 10-e után lesz körülbelül 4 hónap arra, hogy véglegesítsük a polgármesteri programunkat, kisebb-nagyobb fórumokon egyeztetve, ugyanis októberben lesz jogom érdemi intézkedéseket tenni. Persze ajánlásokat addig is tehetek az elődömnek, és teszek, és fogok is tenni, mert vannak halaszthatatlan feladatok. Úgyhogy ezt én így gondolom. Hogyan telnek a napjaid július 9-éig? Van még pár nap, nem könnyű, de május 24-től már szabadságot vettem ki, mert fontosnak tartom, hogy idehaza legyek. Sajnos még mindig vannak olyanok, akik meghívásának eddig nem tudtam eleget tenni. Kérem a türelmet, illetve várom a megkeresést telefonon vagy Facebookon, hogy egyeztetett időpontban tudjunk találkozni. Esetleg itt az épülő Grund étteremben 4 szem közt is tudunk beszélni, mert még mindig vannak, akik félnek a nyilvánosságtól, szóval várom a lehető legtöbb személyes találkozót és beszélgetést. Ez a hülye lényeg. Arra lennék kíváncsi, mi a jövőképed Kiskörével kapcsolatban? Igen, a jövőkép érdekes dolog, de azt gondolom, hogy a 21. század adottságainak, lehetőségeinek figyelembevételével Kiskörén egy jól működő közösséget kell létrehoznunk. Meggyőződésem, hogy együtt meg tudjuk védeni az értékeinket és érdekeinket, valóra tudjuk váltani álmainkat, céljainkat. Többekkel együtt azt hiszem, hogy a szeretett városunk, a béke, a biztonság, a fenntartható, kiegyensúlyozott fejlődés és a turizmus szigete lehet. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, és remélem, hogy a következő interjút már Simon Zsolttól, Kiskörre megválasztott polgármesterétől kérhetem. Jó munkát, és sok sikert kívánok! Hát én köszönöm szépen a jó kívánságokat, a változás és a valódi fejlődés érdekében kérem önöket, támogatásukat, és fontos, ami ide föl van írva, Kisköréből Nagykörét. Köszönöm még egyszer.